A Döbrökközi tájház udvara megtelt alsó tagozatosokkal, akik egy héten keresztül ismerkedhettek a hagyományokkal egy tábor keretein belül, melyhez az önkormányzat is hozzájárult. Önkormányzatunk az idén már negyedik évben szervezett Balatonfenyves alsóra egy tábort a felső tagozatosok részére, nagyon jól érezték magukat, de a piciknek eddig nem volt semmi lehetőségük a nyár folyamán közösségben játszani, és a Hagyományozza Alapítvány elnöke Andikné Marika ötlete volt, hogy a piciknek szervezzünk egy hagyományőrző tábort, amit Virospántlikának neveztünk el. Nagyon tetszik a gyerekeknek, ismerkednek a régi hagyományokkal, a sütés technikákkal. Önkormányzatunk 50 ezer forint támogatást adott a tábornokhoz, a többit pedig a Hagyományőrző Alapítvány állja. A Hagyományőrző Alapítvány a főszervezője ennek a tábornak, és ugye nyáron sok szabad ideje van a gyerekeknek, a szülőknek meg nincs annyi, és ezért szerettük volna őket egy kicsit összegyűjteni, mert a Hagyományőrző Alapítvány tagjainak az a célja, hogy amíg mi összegyűjtöttünk, meg megőrizgettünk, azt a gyerekeknek átadjuk. Hiszen a gyerekek nagyon keveset tudnak úgy igazából az őseiknek az életéről, a mindennapokról. És én ugye pedagógusként nagyon fontosnak tartom azt, hogy a gyerekeknek a manuális tevékenysége fejlődjön, színesedjen, hiszen a rajzoláson, festésen kívül nem sok mindenre használják a kezüket. Itt meg az volt az egyik legfontosabb célunk, hogy ugye manuálisan, a finom motorikát fejlesztve sok minden olyan tevékenységet végezzenek, ami fontos a kis kezüknek a használata. A tematikusan felépített délelőttök során sok mindennel megismerkedhettek a döbrökközi gyerekek. Minden napnak van egy témája, az első a viselet volt, ami a döbrökközi kaposmenti viseletnek a legfontosabb dolgainak a megismerésére irányult, aztán van a víznapja, van az állatok napja, ahol pedig ugye a gyapjúval ismerkedtünk, van a gabonának a napja is, amikor a végén majd a döbrökközi lukaskalácsot is elkészítjük, de tulajdonképpen az összes gabonával megismerkedünk olyan szinten, hogy a gyerekek látják a guzát, az árpát, az abot, magát, a növényt, a kis magocskát, még őrölni is fogunk egy kicsit, hogy lássák, hogy hogy keletkezik a liszt, és aztán a lisztből pedig dagasztani fogunk. És nagyon örülünk annak, hogy a gyerekek élvezik ezt a fajta tevékenységet, mert nagyon fontos, azt gondolom, hogy sikerélményhez juttassuk őket. Egy kicsit félve szerveztük ezt az egészet, az az igazság, mert nem tudtam, hogy mennyi jelentkező volt. Ugye a nagyok elmentek a Balatonra, a kicsik itt maradtak, és én gondoltam, hogy a kicsiknek is kéne valamit csinálnunk, és igazából majdnem, hogy óvodásaink is vannak, akik majd elsősök lesznek, és szinte az egész alsó tagozat, mert hát úgy gondoltam, hogy talán egy olyan 10-15 gyerek összejön, hát 40-nel kezdtük, és az olyan átlag 35-ös létszámunk minden nap megvan. Úgyhogy nagyon jó, segítenek a pedagógusok, segítenek a hagyományőrző társaim, és hát a létszámunk az egy ilyen stabil 35-ös. Úgyhogy nagyon örülünk neki, és hát remélem a szülők is ezt jó kezdeményezésnek tartották, és örülnek, amikor délután hazamennek a gyerekek, és megmutatják, hogy mit tanultak. Már tudom, hogy mindenki tudja a pozsonyi sétatéren mindenhol. A pozsonyi sétatéren megy a villamos, arra jár a kis Mariska, jaj, de aranyos. A pozsonyi sétatéren megy a villamos, arra jár a kis Mariska, jaj, de aranyos. Ez egy országos kezdeményezés volt, hogy az összetartozás táncát tanulják meg a gyerekek. Ugye az összetartozás napján sokan táncolták ezt országszerte, határokon kívül is. A délelőtti foglalkozásokból fiúk, lányok egyaránt örömmel vették ki a részüket. Ez a körmönfonás, ez nagyon könnyű. Itt van ugye három, itt meg kettő, és ugye a gyűrűsre rakod, utána meg így fellépteted. Nagyon könnyű, utána így. Mind végig, utána egy kicsikét meghúzod, és utána megint. Ez nagyon könnyű.
Nekem nagyon tetszett ez az ötös fonás, nekem minden nagyon tetszik, itt nagyon finomak az ételek is, nekem itt minden nagyon tetszik, örülök, hogy jelentkeztem erre a táborba. Csirme-csipcsóka, akváriuska, komám asszony kéreti a szekerét, nem adhatom oda, tyúkok ülnek rajta. Nagyon tetszik, a ételek is nagyon finomak, nagyon jó elfoglaltatások is vannak, szóval nagyon jó. A Döbrökközi Hagyományőrző Alapítvány és a település önkormányzata a következő években is törekszik majd a Piros Pántlika tábor megszervezésére.